6-os villamos érkezik a Széll-Kálmán tér felől, ami tovább a Móricz Zsigmond körtér felé közlekedik. Tram line 6 is arriving from Széll-Kálmán tér and goes on to Móricz Zsigmond körtér. Ezzel a Mindenami Közlekedés csatorna megköszönné az egész éves figyelmeteket. Ezúton többek között a Budapesti Közlekedési Központ, a MÁV RT, a Volánbusz ZRT és a Gyeseve RT nevében eredményekben gazdag, boldog új évet kívánunk!